Kedves partnereim, engedjétek meg, hogy a kockázati életbiztosításról szóljak egy percben, egy kicsit másképp. Ez csak a te életed. Ebben a mondatban sok helyen lehetne a hangsúly, de most a csakon lesz. Rohanunk minden nap, minden mellett is. Szlalomozunk a napi sok teendő között, sprintelünk az összeveszetten fontos célok elsőnek elérésének érdekében, de gyakran elfutunk magunk elől is. Ugyanakkor jó esetben csak kocogunk az életünk védelmébe tett lépések felé. Saját életünk, családtagjaink, barátaink életének védelmére tett lépések gyakran háttérbe szorulnak. Előbb védjük meg vagyonunkat, drága autónkat, lakásunkat, de gyakran mobiltelefonunk is jobban be van biztosítva, mint az életünk. A bármi megtörténhetőre nem akarunk készülni, mert az velünk nem fog megtörténni. Pedig legbelül te is tudod, ha megtörténik, már késő lesz. Ez csak a te életed. Gyere, beszéljünk róla.